A városban. Így néz ki egy város. Nos, nem pontosan így, mert a valóságban másképp néznek ki a városok. De abban egyetérthetünk, hogy amit a képen látunk, az jellemző a városokra. A városokban sok ember él. Autók közlekednek az utakon, és rengeteg üzlet van, ahol az emberek tudnak vásárolni. Ezen a képen egy ideális város látható, ahol minden színes és mindenki vidám. A valóságban ez nem mindig így van, főleg most, amikor a járvány miatt teljesen megváltoztak a városok és a bennük lévő emberek élete. Az emberek ridegek és távolságtartóak lettek. De a podcast kedvéért most a képen látható kisvárosról fogok beszélni, hogy senkinek ne menjen el a kedve. Több dologról is beszélhetünk ezzel a várossal kapcsolatban. Először is a képet feloszthatjuk több részre. Az első részben a parkról fogok beszélni, a másodikban az utcán levő járművekről, majd később a háttérben látható dolgokról. A parkban. A parkban gyerekeket látunk, akik sportolnak. A kisfiú a piros pólóban kerékpározik, mögötte pedig egy kislány fut. Jó lenne, ha több gyerek sportolna. Manapság a gyerekek inkább a tévé vagy a számítógép előtt ülnek, vagy még jobb, telefonoznak. Amikor én gyerek voltam, mindig kint játszottam a barátaimmal. Sokszor bujocskáztunk, fogocskáztunk, faházakat építettünk, és még sok más érdekes dolgot csináltunk. Na de térjünk vissza a képhez. A parkban van még két gyerek, aki labdázik, és még láthatunk egy kisfiút, aki, nem is tudom, mit csinál pontosan. A kék táskára mutat, ami a földön hever. Lehet, hogy valaki ott felejtette a táskát, és ez a kisfiú megtalálta. A parkban még látunk egy anyukát, aki tolja a babakocsit. Szép nyári nap van, és mindenki úgy döntött, hogy kimozdul otthonról, és elmegy friss levegőt szívni. Nem úgy, mint ezen a képen, ahol akkora a smog, hogy mindenki úgy döntött, hogy inkább otthon marad és Netflixezik. Az utcán. Az utcán járművek sorakoznak. A jelzőlámpa előtt megálltak, mert piros volt a lámpa, de most már zöldre váltott és elindulhatnak. Az első helyen egy sárga motorbicikli van, mögötte pedig egy piros autó. A harmadik helyen a piros autó mögött egy busz áll, és a busz mögött a sor legvégén egy zöld autó van, amelyik éppen a híd alatt halad. Az utca jobb oldalán egy férfi sétáltatja a kutyáját, a másik oldalon pedig üzleteket láthatunk. A legelső szerintem egy dohánybolt, mellette pedig egy könyvesbolt van. A könyvesbolt, a dohánybolt és a zöldségesbolt között található. A képen egy szép városi környezetet láthatunk, azonban a valóság teljesen másképp néz ki. Sajnos egyre több autót lehet megfigyelni a városokban. Ez az urbanizáció következménye. A levegő szennyezettebb lesz, és sokkal gyakoribb lesz a smog is. Ha kevesebb autó lenne az utcákon, a levegő minősége sokkal jobb lenne. De az emberek szeretik a kényelmet, és erről semmi pénzért nem mondanának le, még akkor sem, ha az egészségükről van szó. A háttérben. A háttérben is láthatunk közlekedési eszközöket, vonatot, teherautót, repülőgépet, helikoptert, és még két vitorlás hajót is. Szokatlan látványhajókat látni a város közepén, de ne felejtsük el, hogy ez egy képzeletbeli város. A képzeletben bármi megtörténhet. A háttérben egy kicsit messzebb a várostól felhőkarcolókat látunk. Az is lehet, hogy amit a képen látunk, az a külváros. A külvárosok általában csendesebb helyek, kevesebb az autó errefelé, és a nagyváros zaja sem hallatszik el idáig. Ha választanom kellene, akkor mindenképp kisvárosban vagy külvárosban élnék, ahol nincsen annyi ember, és a természet közelebb van. Mi a ti véleményetek? Hol jobb élni? Nagyvárosban vagy kisvárosban, és miért? Nyugodtan írjátok le a kommentbe a véleményetek. Leírhatjátok az előnyöket és a hátrányokat. Köszönöm, hogy meghallgattátok ezt a podcastet. Szép hétvégét mindenkinek. Sziasztok!